Sziasztok, köszönök mindenkit újra itt a csatornámon. Ma egy unboxing videóval érkeztem nektek, de nem a szószoros értelmében unboxing, nem most fogom kinyitni, és nem most fogok belekukkantani, mert ezt már megtettem, bocsúva. Hanem lényegében megmutatom, hogy mik vannak ebben a dobozban, és egy picit átrágjuk magunkat rajta. Láttam nagyjából a tartalmát, de én sem merültem bele annyira, hogy utána néztem volna a prospektusok, stb. Stb. Úgyhogy tényleg csak így feljutottam, megnéztem, utána visszacsuktam, mert szeretnék róla csinálni egy unboxing videót, vagy hát egy ilyen videót, amiben bemutatom, hogy mi a csomagnak a tartalma. Lényegében ez egy Pingvin Patika szépség csomag, nem tudom, hogy hallottatok-e már róla. Én eddig nem, szóval ameddig meg nem keresett engem a Pingvin Patika egyik PR-os, addig nem tudtam, hogy létezik ilyen, és egyébként Magyarországon az első ilyen patikai szépség csomag, úgyhogy külön öröm lesz ezt most megmutatni nektek, remélem, hogy tetszeni fog, tartsatok velem a videó további részében is. Nos, maga a csomag nagyon egyszerű, de nagyszerű, mit is mondhatnék, ezt le kell húzni róla, ezt a fekete kis így, ez így kijön. Erre nincs is nagyon szükségünk ezután, és itt van maga a kis dobozka, ami hát megmutatom. Tadá, nem is láttok semmit, mert a sok prospektus itt a tetején van, amikre szükségünk lesz, nem dobjuk el, de lényegében így néz ki most ez a kis dobozka. Ezekből fogok puskázni, hogy mi is a doboznak a tartalma, úgyhogy lássuk is. Nos, talán az első ilyen prospektussal kezdenék, hogy úgy tudjam kivenni a termékeket, hogy már tudom is, hogy mik ők, nem így a vakvilágban nyúlkálni bele. Ez nem más, mint Apivita márka. Ebből, vagy ettől a márkától egy arcmaszk van a csomagban, mégpedig egy hidratáló és bőrsimító arcmaszk. Ez egy ilyen krémes formulájú, minden bőrtípusra alkalmas, főkaktusz kivonattal dúsított kis maszkocska. Hát nem mélyednénk nagyon bele, igazából pont ugyanannyit ír magáról a termékről ez a kis prospektus, mint ami a terméken van. Lényegében egyébként olyan maszk, ami nem tartalmazza azokat az összetevőket, amiket én amúgy sem preferálok egy arcápolási vagy akár testápolási termékben, nem tartalmaz parabént, szilikont, ásványolajat, alkohol sem. Úgyhogy erre nagyon-nagyon kíváncsi leszek, szeretem az arcmaszkokat, főleg itt télen, amikor nagyon száraz a bőröm. Jó, aztán mi van még itt? Van itt egy uriázsos prospektus. Itt kb. Az összes termékük föl van tüntetve, ez egy szempontból tök jó, hiszen láthatjátok, hogy milyen kínálatból tudtok választani a patikából. Viszont ami nekem most ebben a dobozban benne van, az egy testápoló tej, oh my god, egy termálvizes 21 órás hidratációt biztosító, bársonyos puhaságot biztosító, gyors felszívódású, normál száraz bőre való testápoló tej. Lényegében ebben a kis prospektusban is ugyanannyit írnak róla. Az uriás nagyon jó érzékeny bőrűeknek, nekem úgy szó érzékeny a bőröm, kíváncsi leszek rá, mert tudom, hogy ez egy nagyon-nagyon-nagyon drága termék, úgyhogy előszeretettel fogom kipróbálni. Aztán Bioderma, oh my god, Bioderma, nézzük, megvan. Van itt egy Bioderma Sensibio H2O micellás víz. Hát erről szerintem nem kell sokat beszélnem, azonban én még nem próbáltam, nem vagyok nagy micellás vizes, de most, hogy így ilyen kis 100 millis mintában megérkezett hozzám, így ki fogom próbálni, és kiderül, hogy mennyire fog majd nekem beválni. Itt ír magáról erről a micellás vízről is, ami hozzám érkezett, és a Biodermának az összes micellás vize, ha jól látom, itt megtalálható, plusz még valami sampon? Aha, nem tudom mi ez. De ez is micellás víz, ez is, akkor jól mondtam, hogy ebben a prospektusban csak a micellás vízük van benne, úgyhogy kíváncsi leszek rá, hogy fog szuperálni. Az utolsó prospektus a többihez nem lesz, úgyhogy majd így vakon kell mondanom a dolgokat, az egy aromaxos kis prospektus.
és van kettő aromaxos termék is, az egyik egy liposzómás hyaluron szérum, bőrkondicionáló feszesítő olaj. Olaj? Nem, szérum. Ez egy ilyen kis mini kiszerelés, szerintem ez is van egy olyan, hát nem tudom, 10-15-20 milli, nem tudom, mert nem írja, hogy hány milli lenne. Ez egy ilyen mély hidratáló feszesítő, rendszertöltő szérum, ami sminkbázisként is funkcionál. Van még itt egy aromaxos teljes kiszerelésű termék, mégpedig egy beauty szérum. Nézzük csak, mi is ez pontosan? Beauty szérum vízhiányos és száraz bőrre, ragyogásfokozó, vitalizáló, C-vitamin és E-vitamint tartalmaz, antioxidánssal dúsított, wow! Pipettás. Plusz pont, hogy pipettás. Nagyon szó. Ez is inkább ilyen könnyebb állagúnak tűnik. Én télen is szeretem, ha valami könnyebb állagú, hiába száraz a bőröm, szeretem, ha gyorsan megvagyok az arcápolási rutinommal, és nem kell időznem azzal, hogy most beszívódik, nem szívódik, mikor szívódik, mikor kenhetem fel a következőt. Úgyhogy remélem, hogy tényleg viszonylag könnyen beszívódó termékről van szó. Majd biztos, hogy ha beválik, akkor lesz benne majd kedvences videóban is. Azonban a többit már nem tudom, mert nincs hozzájuk prospektus, de azért ki tudjuk silabizálni. Egyetlen egy dolgot már láttam, mikor én kinyitottam, és pont ezért tettem ma föl magamra, hogy elmondhassam az alapból tök jó véleményet róla. Ez a Kamaleon Cosmeticsnek a Magic ajak rúzsa, ami most a számon is látható, pont ebben az árnyalatban. Ez a zöld, verd árnyalat, azt hiszem. Ugyanis én ezeket imádom, nekem még a márka elküldte, mikor talán kijött ez az egész koncepcióval, az összes színét, és egyébként nem ez a zöld a kedvencem, hanem talán a sárga. Igen, talán a sárga. Ez a zöld egy picit foltos, és figyelni kell nagyon az oda a fölvitelre, és használat előtt mindenképpen kell le kell redírozni az ajkakat, mert hogy fontosabb lesz, hogyha nagyon száraz, meg egyenetlen az ajkunknak a felszíne. Igazából én nagyon szeretem, mert hogy hihetetlen tartós. Ez megfogja az ajkakat, és hogy is mondjam, meg is fogja, de amúgy meg szépen le lehet szedni a nap végén, szóval nem az van, hogy dörzsölni kell. Nagyon-nagyon könnyed állaga van, erről már egyébként beszéltem, de ha már itt tartunk, akkor elmondom. Nekem ez nagy-nagy kedvencem, mert hogyha olyan rúzsra vágyom, amit nem kell óránként újra kenni, vagy nem kell azzal szenvedni, hogy mindig nézzem magamat a tükörben, hogy most hol foltos, hol nem foltos, akkor őket szoktam választani valamelyik árnyalatot, mert tényleg nagyon jó és tartós. Ez a zöld meg hát ilyen színe lesz, ilyen kis... Hát ilyen kicsit erősebb rózsaszín. Aztán van itt egy Carmex, illetve egy hűtőmágnes, hogy I love Carmex. Igazából nekem már volt Carmexem és szerettem, és szerintem egy tök jó mi ez? Ajakápoló. Azonban én igazából az esetek többségében vazalint kenek az ajkaimra, de tök jó, hogy ez benne van. Tudom, hogy nagyon sokan nem szeretnek a vazalinnel pepecselni, meg belenyúlni, meg azt fölkenni. Nagy része ugyanúgy ennek a terméknek ugye vazalin, ami ugye jól ápolja az ajkakat. Aztán van még itt négy darab termék, egy ilyen kis mini, 3 millis uriás fényvédő SPF 30-al. Ó, van még itt egy arckrém, ez egy retinolos, könnyű és lehidratáló arckrém, retinolon és avokádó olajjal. Le van ragasztva, de ez nagyon érdekes. A retinol az egyik fő összetevő az arcápolási rutinomban, nagyon szerettem, folthalványító, és ilyen anti-aging hatásai vannak, úgyhogy kíváncsi leszek erre a termékre. Egyébként még nem hallottam róla, ez a Mincer márka.
kíváncsi leszek rá, hogy fog szuperálni. Aztán az utolsó kettő termék, az egyik egy sampon, a másik pedig egy kézkrém. A kézkrémmel már volt dolgom, úgyhogy tudom. A Trickle Moon-nak a Marshmallow Heaven, szóval egy ilyen májvacukros illatú kis kézkrémje. Én ezt, nem is tudom, régen, de próbáltam, és nagyon szerettem, úgyhogy ez is egy tök jó kis, kis termék, és tök jó illata van. Most nem akarom kibontani, mert akkor elkezd ketyegni a szabadossága. És a másik, ugye mondtam, hogy van egy sampon, ez a Himalaya Herbals-nak az Anti-Hair Fall, azaz ilyen hajhullás elleni samponja. És ilyen klasszik gyógynövényes illata van, tök jó egyébként. Nekem mostanában nem hullik a hajam, lekopogom, sokáig hullott. Ugye nagyjából egy éve levágattam, ideig ért a hajam, most meg hát ideig, meg hát amúgy is pénteken megyek megint fodrászhoz, úgyhogy szerintem a vágás nagyon sokat segít a hajhulláson, de ha még az sem, akkor talán érdemes ilyen hajhullás elleni készítményekkel próbálkozni. Még nem próbáltam ilyet egyébként, de kíváncsi leszek rá, hogy milyen egyébként. Tök jó, mert nem fog habzani, mert hogy SLS és SLES mentes formula, azt hiszem az az, ami amitől habzik, ugye? És ennyi lenne a doboznak a tartalma, teljesen kiürült, ennyi minden volt benne ebbe a szépségcsomagban. Leteszem az elérhetőségét, ha szeretnétek, meg tudjátok nézni. Remélem, hogy tetszett ez a videó, ha szeretnétek még több ilyen videót, ahol csak mondjuk egy adott termékről beszélek, vagy egy adott, nem tudom, szolgáltatásról, mint például ez a szépségcsomag, akkor mindenképpen írjátok meg, mert ezeket én nagyon szeretem, hogyha valaki ezeket így kibontogatja, elmondja a véleményét, elmondja, hogy megéri-e, elmondja, hogy mit tapasztal velük, meg hogy miket lát, meg hogy mik vannak benne lényegében. De nem is szaporítom tovább a szót, köszönöm, hogy megnéztétek, találkozunk legközelebb is. Sziasztok!